A hittite-birodalom, mint említettem, a pásztorkirályságokból jön létre. De van egy letelepült rész, amely 7 törzsből tevődik össze. Nem véletlenül a hittita szó is azt jelenti, hogy 7 törzs országa. Tudniillik azért, mert 7 törzsre osztható ez a birodalom, és érdekes módon a déli területeket, a mai Szíria területét, és attól délebbre egészen a júdai területekig birtokolják a hittiták, és pontosabban a pásztor népek birtokolják. A fővárosuk ma pontosan meg tudjuk határozni, nem igaz az, amit a térképeken jelölnek, mert valójában az körülbelül 70 kilométerre északra van Jeruzsálemtől. Valójában a hittita főváros az nem máshol volt, mint a Jeruzsálemnek az egyik kerülete ma. Tehát közvetlen a mai Sálem városától alig néhány kilométerrel lévő kis falucska volt, de az volt a központja a pásztor királyságnak, vagyis más néven, gondolom mindenki ismeri, úgy hívták őket, hogy hüksoszok. De ezt a népet, amely a szkíta népeknek a nagy családjához tartozott, ezeket más néven is szoktuk említeni, különösen akik foglalkoznak ilyen témákkal, azok egyértelműen tudják, hogy mit jelent az, hogy géta. Ez egy sokszínűséget jelentő fogalom, mert tényleg sokszínű birodalom volt ez a hittita birodalom, annál is inkább, mert gyakorlatilag a hittita területeken, amely a halis hajlatában található meg, mindjárt mutatok is egy, hol található. A hajlatában található a birodalomnak a központja. Azt úgy hívják, hogy Hattusa, vagy más néven Hatti. Legtöbb helyen úgy írják ki, hogy Hattusa, de ennek a területnek az igazi neve Hatti. Ez a birodalomnak a központja. Arról azt gondolom, hogy mindenki tudja, hogy a pásztor királyság még Egyiptomot is meghódítja, és az egyik felirat szerint 150 évig, a másik felirat szerint, mert 2 felirat található a karnaki templomnak a falán, a másik pedig 500 évet ad meg. Én azt mondom, hogy maradjunk meg a rövidebb időintervallumnál, annál is inkább, mert gyakorlatilag ez az az időszak, amikor a hüksoszok ugye elfoglalják az úgy nevezett alsó Egyiptomot, amely természetesen pont fordítva van, mert az alsó Egyiptom az van északi területen. Alsó Egyiptomnak nagy részét elfoglalták, ezt úgy hívják, hogy a 17. dinasztia, az gyakorlatilag nem más volt, mint a Hüksosz királyságnak az uralkodóit értsük mi ez alatt. A lényegén, az egésznek a lényegén nem változtat semmit, mert gyakorlatilag a 20. századig, vagy közel a 20. századig, szinte alig tudtunk valamit róla, az 1800-as évek 30-as éveiben gyakorlatilag Albert Grötze volt az, aki megtalálta ezeket a romokat, és gyakorlatilag a romoknak az átvizsgálásával ő arra gondolt, hogy megtalált egy keresett területet, amely római város volt, de ő valójában nem azt találta meg, hogyan nézte, ő egy utazó volt valójában, és nem régész. Mert ugye még akkor ebben az időszakban azt is tudni kell, hogy még hivatalosan régészet nem létezik.
1892 óta létezik régészet, amely az athéni régészeti első kongresszuson határozta el, hogy gyakorlatilag egyetemi szinten oktatni fogják a régészet tudományát. De tehát azok az emberek, akik ezzel foglalkoztak, itt gondolok Emily Bottára, vagy pedig a más egyéb kutatókra, akik gyakorlatilag ezeken a területeken már, tehát a régészet területén igen komoly eredményeket értek el. Götze volt az, aki gyakorlatilag nem tudta hova tenni. Egyáltalán semmiféle olyan dolgot nem talált ezen a területen, amely valójában római lett volna. Azért ő ismerte az építészetnek a dolgait, és érdekes módon egyáltalán nem találkozott olyannal, amely gyakorlatilag azt mutatta volna ki, hogy ez a terület az a római birodalomhoz tartozott volna. A Filisztia területén, tehát ma Palesztinának mondjuk ezt a területet, időszámításunk előtt a 9. évezred során már a pásztornépek ott éltek. És ez a tel őrbástya, a tel az azt jelenti, hogy halom. És itt lehet látni pontosan, hogy gyakorlatilag hogyan is néz ki ez az őrbástya. Tehát ebben az időszakban már a pásztornépek birtokolták ezeket a területeket. És egyben birtokolták ugye a Hittite-birodalomnak más területeit is, de elsősorban ezeket a területeket. Úgyhogy ezekről legalábbis itt látszatra ezeket tudni kell, ez, mint mondottam, Filisztia területén található meg. Leopárdokat ábrázoló dombormű Katálhüjükben, időszámításunk előtt a 7.-6. évezred, a megtalálási helye pedig Ankarába található. Umdabagija. Ja, nem, majd az a következő lesz. Azt mondja, Umdagabija Iraknak az északi területén található. Az időszámításunk előtt a 7.-6. évezredben található ez a térkép, amely megmaradt a maradványok, az épület maradványok egyéb. Ez ugyanúgy a Hittite-birodalomnak a területén található. Tehát akkor az észak-mezopotámiai területeket birtokolták a hettiták. A lényege a dolognak az, ami itt mellette oldalt látható, azt mondja, Katálhüjükben található ez a szobor, amely 2 állat között ülő istennőt ábrázol, és ez egy csodálatos istennő, ezzel számtalan esetben fogunk találkozni. De talán annyit azért szeretnék megjegyezni, hogy a vallás tekintetében a hettiták nem ezt az istennőt imádták először, hanem a bika istent imádták. Tehát nagyon sokan tévednek abban, amikor azt mondják, hogy nekik megvolt az önálló istenük. Majd fogok mutatni olyan képeket, ahol valójában lehet látni azokat az isteneket, amelyeket majd látni fogunk a későbbiek során. Egy másik érdekes dolog, az a kerámia edények, a Szamarra kultúra. Ugyanez megtalálható Irak területén is, és sőt Szamarra Irak területén található meg, de ugyanez megtalálható volt a Hatti területén az ásatások során, és ez ki van állítva a fővárosnak a régészeti múzeumában. A lényege a dolognak az, hogy a fejlődés folyamán eljutunk oda, hogy különböző ábrázolásokat fogunk majd látni. Ilyen ábrázolás a terrakotta szobrocska,
amely nőstény oroszlánt ábrázol. Időszámításunk előtt már ez a kultúridőszak, a 13.-12. század, érdekes módon Kúfa ma Iraknak a területén található. És érdekes módon a Kúfai Múzeumban van kiállítva ez a szobrocska. Menjünk akkor tovább. Eljutunk Yazilikalára. Ennek a helyesírása ez így néz ki. Minden Y-nal van írva, és gyakorlatilag a 13. és a 19. század közé időszámítás elő tehető a keletkezési időszaka, és Tesub és Kebát Istennek az ábrázolását mutatja, nem tudom mennyire látszik, de lehet valamennyire látni szerencsére. Ott látható két istenség, ami a hettitáknak az istensége volt. Úgyhogy a lényege a dolognak az, hogy a viharisten és a harcosoknak az istenét is itt fogom bemutatni. Ez az első, ez a Ankarában található a Régészeti Múzeumban. A másikat a francia régészek szépen elvitték, és ez a Louvre-ba található meg. A keletkezési koruk az a 14. és a 13. századra datálható. Hetitta főváros, vagy más néven Hattusa, romjainak a látképe. Ez fönt az észegi, tehát Katalhülyük felől fotózva így lehet látni. Ma már lehet, hogy régészetileg jobban fel van tárva, de közben fogok majd mutatni egy olyan térképet, amit kénytelen voltam kölcsönvenni, és pedig ezt a térképet Bogaszköly felől nézve a fővárosnak a romjai. Itt lehet látni pontos rajzolatával meg minden. Úgyhogy tehát ez csodálatos terület, de az igazsághoz hozzátartozik, hogy valójában nagyon sokat kell utána járni, hogy az ember be tudjon lépni erre a feltárási területre. Szerencsére én olyan munkakörben dolgoztam, amely nekem ezt megengedték, és sőt, örültek neki, hogy foglalkozom ilyen kérdésekkel. A másik a Hattusának, tehát a Hattinak a fellegvára. A térképen jól lehet látni, itt ezen a térképen, hogy valójában mi hol található, és a fellegvárnak a leglényegesebb része az alsóvárosnak a romjai fölött található ez a rész. Majd fogok egy olyat is mutatni, ahol valójában nem csak a felsővárosról lesz képünk, hanem maga az alsóvárosról is, és természetesen azon templomokról, amelyek gyakorlatilag, meg a városfalakat, ugye, mert kibontották, hát ez gyakorlatilag imittamot látszódott ki csak a földből, annyira teljesen befette már az idő vasfoga. A lényege a dolognak az, hogy ma már egyre többet lehet látni, és a török régészek nagyon szép munkát végeztek az utóbbi időben ezen a területen. Hatti városának, a felsővárosnak a falai és a bástyáinak a látképe látható ezen. Látható ezen a felső részen, tehát ezen a felső részen ott vannak azok, ami világosabb, ott vannak a bástyáknak a nyomai, tehát a bástyák egyértelművé teszik, hogy ez egy igen-igen védett hely. Azt azért tudni kell Hattiról, hogy valójában ez egy ilyen részben völgykatlanba található város. Ez körülbelül 24
és 100 hektár közé tehető. Nem tudjuk, hogy mekkora a feltárt terület pontosan, de körülbelül maximum 100 hektárra datáljuk, hogy körülbelül 100-150 ezer lakosa lehetett a maga korában. Tehát a lényege a dolognak az, hogy alig látszódtak ki a földből, de ma már ki vannak bontva, sőt, meg vannak óva, tehát a megóvást igyekeztek a törökök úgy rendbe tenni annyira, hogy ez láthatóvá tegyék ezeket a területeket. Alsóvárosnak a temploma néhány amfórával. Ez ma is így látható. Ma ugyanígy látható ezen a területen, szándékosan nem szedték ki az amfórákat. Ez egy templomnak a maradványa, és a templom belsejében az amfórákat így meghagyták az utókor számára. Az alsóvárosról egy légifelvételt, ezt kölcsön kellett vennem. Also known as Hattusha, is an ancient city located near modern Bogaskale, in the Çorum province of Turkey's Black Sea region. This ancient city once served as the capital of the Hittite Empire, one of the superpowers of the ancient world. In the Amarna letters, which have been dated to the 14th century BCE, the Hittites were referred to by the Egyptians as a major power, alongside Assyria, Mitanni, and Babylonia, and they were treated as equals. Hattusa was established by the Hatti, the indigenous people who were living in that area prior to the coming of the Hittites. The origins of the Hittites are still a mystery, and they may have invaded, immigrated into Hatti territory, settled, and established their empire there. Establishment of Hattusa. During the 3rd millennium BCE, the Hatti had established a city-state based on Hattusa. At this point of time, Hattusa was one of the many small city-states in the region. Another possible city-state of the Hatti is Kanesh, which is located close to Hattusa. A trading colonies are said to have been established by the Assyrians around 2000 BCE, and the name of Hattusa is first discovered from written documents dated to that period of time. This period of Hattusa's history came to an end around 1700 BCE. During this time, the city was conquered and then razed to the ground by Anitta, a king of Kusara, a city-state whose location has not yet been identified. The king is said to have left an inscription to proclaim his victory over Hattusa, and lay a curse on the ground the city stood on and on anyone who might rebuild the city and rule there. Anitta was either a Hittite king or a forerunner of the later Hittites. It seems a little ironic that when Hattusa was resettled around the middle of the 17th century BCE, it was done so by Hattusili, a Hittite ruler who was known also as Man of Kusara. Hattusili means one from Hattusa, and may have been a name adopted by this king following his occupation of Hattusa. Due to the scarcity of records, it is unknown if Anitta rebuilt the city following its destruction. This, in turn, raises the question of whether Hattusili, like Anitta, had to conquer Hattusa by force, or simply build over the ruins of the old city. Hattusa's structures. What is more certain is that the Hittites became a powerful force in the region, built up an empire, and designated Hattusa as their imperial capital. It was during this period of time that monumental buildings were constructed in Hattusa, the remains of which can still be seen today. For example, the city was found to have been defended by a monumental wall that was more than 8 kilometers, 4.97 miles, in length. Additionally, the upper city was further fortified by a double wall with more than 100 towers. This wall is known to have 5 gates, including the famous Lion Gate and Sphinx Gate,
Apart from these defensive structures, many temples have also been uncovered in Hattusa. The best preserved of these is the Great Temple, which is located in the lower city and dates to the 13th century BCE. In 2016 CE, archaeologists also discovered a secret 23-year-old 100 tunnel at Hattusa. Researchers said they had previously found a cuneiform tablet here, featuring a king who explains to priests what to do during ceremonies. This secret tunnel might have had a sacred function. Another interesting feature at Hattusa is the mysterious large green rock, which locals lovingly refer to as the wish stone. The huge rock is believed to be made of serpentine or nephrite, meaning it is not a common stone found in the area. No one is sure what exactly it was used for or how it came to be in Hattusa. Abandoning Hattusa. The Hittite Empire began its decline around the middle of the 13th century BCE, mainly due to the rise of their eastern neighbors, the Assyrians. Moreover, raids by hostile forces, such as the Sea Peoples and the Kaska, further weakened the Hittite Empire, finally resulting in its collapse during the first half of the 12th century BCE. In 1190 BCE, the Kaskas managed to capture Hattusa, which they then sacked and burned. Hattusa was abandoned for the next 400 years and then was resettled by the Phrygians. The site continued to exist as a settlement during the Hellenistic, Roman, and Byzantine periods, though its years of glory were already long behind it. In the meantime, the Hittites faded and eventually disappeared completely, with the exception of a few references in the Bible and some documents from Egypt. It was only during the 19th century, when excavations began to be carried out in Boghaz-Kale, that the Hittites and their capital Hattusa were rediscovered by the modern world.